Üdvözöl mindenkit a kampányfőnök. Határtalanul izgalmas időszak áll előttünk a Kutyapártban, ugyanis számos választás áll előttünk, például Európa-parlamenti választások, főpolgármester választás és egyéb közép- és kispolgármester választások, ahol mi indulni fogunk politikusként. Az én kedvenc politikusom egyébként Hoffmann Rózsa, a híres oktatáspolitikus asszony. Hát ezzel sok barátom nem ért egyet ebben velem, mert ők általában a Vágó Gábort szeretik, mert az ilyen hipster arc, vagy a Szabó Rebekát, mert az ilyen helyes nő. Én azonban Hoffmann Rózsát a politikája miatt imádom. Egyedül ő kísérelte meg azt, ami engem is érdekelne, tudni, hogy teljesen elpusztítsa a magyar oktatási rendszert. Úgy utáltam iskolába járni, annyira szenvedtem, egy poszttraumatikus stressz szindrómában, kognitív diszonanciában vagyok azóta is, az a rengeteg fölöslegesen eltöltött óra, ilyen szadista, gonosz tanárnők között a dadum is kezdtem már tőle, meg a hajam kihullott. Én politikus lennék, akkor én szerintem ezt a Hoffmann Rózsai vonalat vinném, és teljesen elpusztítanám az egész oktatási rendszert. Tudod véletlenül, hogy mennyit keres egy EP képviselő? 7000 euró, vagy valami ilyesmi a fizet. De igen, mennyit kéne ezért dolgozni? Hogy érted? Hát úgy hallottam, hogy ennyit alapból kapsz, akkor is, ha nem dolgozol, és ha még dolgozol, akkor még többet kapsz. Akik ott vannak, azok nem sokat beszélnek. Tehát a fizetés, erről nem. Senki, sem a Bávor Benedek, Jávor Benedek, vagy nem tudom kicsoda, igen, aki ott van, a magyar politikus kint van, valamelyik pártban. Hogy... Szia, mennyi a fizud? Igen. Mennyi a... Szervusz, Viktor Zsolt vagyok, és Jávor Benedekkel szeretnék beszélni. Mennyi a fizetése egy európai parlamenti képviselőnek? Az európai parlamenti képviselőknek a juttatásai több dologból állnak össze. Van egy alapfizetés, ez 6400 euró körül, hogyha valaki rendesen bejár dolgozni, akkor 8-9 euró körül, 10 euróig elmenő fizetés. És hogyha nem, akkor csak ez a 6400-as alapjuttatás van. 6400 az alap. Vacsoraszámlák, reprezentációs költség, ezek mind ezen felül vannak akkor. Mármint a munkával kapcsolatos költségeket más állásban sem a fizetéséből állja az ember. A 6400 eurót azt kapsz, plusz 300-at mindig, hogyha bemész, szóval semmit nem mondnak plusz 4000 eurót kapsz, ha van krúd titkárnőd. Tehát ez mind nem abból kell. Várjál, plusz a költségeid, a reprezentációs költség, a vendéglő, az utazás, a szálloda, és hogy azt levonják. Na, ez nem úgy király, akkor még több a zsé, nem? Igen, hát ezért szeretnék parlamenti képviselő, egyszerű. Igen, te is? Igen. Mi leszünk a 10 millió magyar EP képviselő országa. Hello Gergő, szeretnék dumálni veled erről a EP képviselőségről, hogy hallom, hogy még nincs meg a jelölt, és nekem lenne egy ötletem, hogy ki lehetne. Na, én nem akarok már kampányfőnök lenni, bazd meg. Figyelj, itt sokat kell dolgozni, és nincs pénz. És végül is nem ebből indultunk ki alapvetően. Szóval én magamra gondoltam. Lennél inkább politikus. Igen, politikus akarnék lenni. Én látom benned a fantáziát, jó most ez a haj. Olyan. Annyi, hogy szerintem egy kicsit még okosodnod kéne ehhez a feladathoz. Most indul épp a Kutyapártnak a népfőiskolája, ahol mindenféle nagyon hasznos tanfolyam van. Például a meditáció, ami megkönnyíti elviselni egy ilyen politikus létet, vagy akár a patafizika, hegesztés. A gender kurzus. Most a legdivatosabb dolog az országban. Ne. Ez egy ilyen feltétele lenne ennek, hogy részt vegyek ebbe az oktatási... Mondanám, hogy a következménye, de jobban hangzik, hogy a feltétele, igen. Angol társalgás, ami szintén gender, vagy ezt hogy kell érteni? Egyőre gendernek mondjuk, miután elvégezted az angol társalgást, utána gendernek.